olyan tánc vannak, illetve lesznek egy tánc jobbra-balra. Igen. Elsüllyed a hóba. Láttam, az előbb ott bele, direkt kitaposta, aztán belefeküdt a hóba. Ott ilyen normális. Gyere ide, gyere! Gyere! Tetszik neki ott. Na most ott lepihent. Alig látszik, azt hiszi nem látjuk. Átszázza magát, most olyan színe van, mint mögötte a hónak. Ja, ez a szürkés fehér, sárga. Tisztogatja magát, élvezi a nagy havat. Tényleg nagy. Direkt kitaposta a havat, valamit ott rácsált, valamit talált magának. Ott a jó biztonságos helye neki. Ki van bélelve. Nem fagy meg. Ezek pedig a jégcsapok. Igen, hát olyan vastag a hó a tetőn, hogy már átfolyik fölötte az olvadó víz, és ezért erre szaladt is jégcsapok keletkeznek. Pláne az ajtó fölött, ahol a meleg levegő olvassza a havat, ami kijön az ajtón.